You've reached the Second Sight Psychic Detective Agency. We know who you are and what you want. So, at the sound of the beep, hang up. Mi lesz már, Preston? Mi a bánatot tököl ez? Nyomon van, vagy csak alszik? Hányszor mondjam még, Wills, ilyenkor nem szabad sürgetni. Hogyan miért sürgetnék? Jó kis csatorna, ez csak a víz kiver, hogy mikor húzzák le valahol a pénzét. Bobby, látsz valamit? Nem. Wills? Hogyan értessem meg veled, mennyire visszaveti a kontaktust, ha megszavarod? Újabban lassú, mint a tető. Mi a frász van vele? Teljesen rendben van. Nem lehet kibekapcsolgatni, mint egy masinát. Ő egy finoman hangolt, érzékeny hangszer. Remek. Pont egy pszichotikus mandolin hiányzott az életemből. Bemutatjuk az Átlátnak című filmet. Magyar hangok. Szessényi Gyula, Harsányi Gábor, Csonka András, Fehér Anna. Magyar szöveg Versényi Ágnes. Gyártásvezető Bolla Gabriella. Hangmérnök Petőházi István. Szinkronrendező Radó Dönész. A szinkron az Intervideo megbízásából a Studio Service Kft. Műtermében készült. Mi újság? Volt valami értékes műtárgy a háznál. Most meg nincsen. Egyéb jó hír? Itt ez a 3 csodapók. Menugien hadnagy úr, rég láttam, hogy van. Hallom, hogy feltörtek újabban. A 3. nagyfogás fél év alatt. Mit jelentsen ez? Mr. és Mrs. Bloom, Wills a paravizuális detektív ügynökségtől, a biztosító társaság részéről. Örvendek. Az úr Preston Pickett professzor, és a nevezetes látnok Bobby McGee. Felkészült? Bobby? Mi van a zsebemben? Boríték. Mi van a borítékban? Fénykép egy vitorlásról. Mit látsz a vitorlán? Kis rajzot. Embléma. Milyen embléma? Hát, kicsike... Sofia Loren telefonszám. 011. Szabad ne feled. Bobby. Felkészült. Ez valami ízetlen tréfa? Tudják maguk, milyen felbecsülhetetlen értékű műkincsről van szó? Bobby kapcsolatba lép Maryvel. Mary megmondja nekünk, hol a műtárgy, kilopta el, és teljes lesz az öröm. Ki az a Mary? Bobby lelkivezetője. A túlvilággal. Ez most Mary?
Nyomban kiderül. Na, mi a hézag? Há? Megint elhajtatok valamit, mi? Ez Murray. Hé, kérdeztem valamit, emberek. Hajlandó válaszolni valaki, vagy dumáljak csak magamban? Követelem, hagyják ezt az őrültséget. Murray, Mi van? Preston Pickett professzor vagyok. Áruld el, hol a tolvaj. Ismétlem, áruld el, hol a tolvaj. Jó, jól van, elsőre is értettem, halott vagyok, nem süket. Hát megáll az eszem, nekem magyaráz ez itt, vagy mi van? Na ide vigyázzatok. A tolvaj itt van, ebben a szobában. Oké? A tolvaj. Ne, semmi baj, minden rendben. Hello, picim. Hazudik, nem terhes. Kapd a fakját. Fritz, te vagy a tettes. Badarság. Miért ásnék én alagútat? Egyszerűen elvihettem volna. Fritz baby, Bobby sose téved. Uraim, apró figyelmesség az ügynökségem részéről. Ha egyszer kiszabadulsz, keservesen megfizetsz ezért. Jól van, Nem Bobby. mond, más újság nincs. Keressük meg a szobrot, hadd örüljön a kedves hölgy. Felveszük a jutalmat, és szépen hazamegyünk. Bobby? Preston? Ó, Bobby. Hello. Oké, Wills. Keresd a szobrot. Nem, Bobby, ezt ne csinálj! Wills, mi ütött Bobby, nem, Murray! Áj, te vizionális parabarom! A francba! Murray! Bobby! Megvan. Rögtön lerendezem. Szíveskedne megfékezni a cimboráját? Elnézést, Bobby, bocs, kikapcsolnád, ha lehet. Otthon majd játsz. Galó, David. Hello. A szokásos. Már is. Szép jó reggelt. Nos, van egy egész jó, meg egy elég rossz hírem. A rossz hír. A részesedésünk a biztosító társaságtól 100 $000, de levonva a kártérét és Mrs. Blommer szobráért marad mindössze $15 és 35 cent. Mi lehet ezek után az egész jó hír? KP-ben fizettek. Közdéli. Hozassam eléd a másik fél bivajt is, Bobby? A tegnap esti műkincs akció rengeteget kivett szegényből. Nyilvánvalóan a nagyját vissza is pakolta magába. Bobby, befejezted? Be. Helyes. Akkor menjünk vissza az irodába, néhány új... Imádom a teszteket. Hát még én. Apropó tesztek, Bob, látod azt a kis vöröset itt mögöttem? Szűz vagy mérleg? Skorpió. Vész! A tudomány érdekében férjezett, elvált? Kérlek, A hajadon. vissza kell menni. Most szakított egy férfival, aki nagyon rossz kapcsolat. Igen, rossz kapcsolat. Ezt nagyon kérlek. Preston, ez életbevágó. Nem létezik, szó sem lehet róla. Nem. Jó, vége. A disznó. Igen, de... Várj, Bobby, ez nem társkereső szolgálat. Jó, tudom. Visszaérsz Bobby képességével, Bobby, kérlek, menjünk.
Nem is értek el, hogy eltaláltam. Eltaláltad, nem érdekel. Bobby, légy szíves. Jó, menjetek csak, később Minek áll találkozunk. szóba vele? Jó reggel. Fogadjunk egy reggeliben, hogy maga Skorpió. Ugye? Szabad lesz. Csak üldögéltem itt, és Bip egyszer csak megszólalt bennem egy benső hang. És biztosítom, hogy tökéletesen igaza volt, amikor elküldte a francba azt a hernyót. Úristen, honnan tud erről? A lélektitkát felfedik. A szemek. Bilsz. Karen. Tudom. Nem akarom. Bobby, kérlek. Nem akarom. Gyere vissza. Vége. Még egy utolsó, mindjárt befejezzük. Na, oké, rendben, ahogy akarod. Várj, még csináld ezt, jó? Csináld ezt. Na jó, gyere, ülj le ide. Még ezt a párat. Na, most figyelj. Na. Jó, ez az, na látod? Bobby, ne, hagyd abba. Na jó, ennyi, kész, vége. Befejeztük. De most tényleg. Hello, Wills, összejött? Mit mondtál? Nem tudom. Miért mit mondtam? Hello, édesem, nem kerestek? Nem, Bob? Aha. Szeretnék... Beszélni Preston odabent. És megkérnélek... Maradjak itt, mert nem tartozik rám. És ne is... Álljak rá a gondolataidra, mert azt ki nem állhatod. Úgy van. Szeretném, ha a következő üggyel nem terhelnéd agyon Bobbit. Van itt egy autóügy. Cserbenhagyás, semmi személyi sérülés, ennél többet jelenleg nem vállalhat. Ó, remek. És ezen talán keresünk annyit, hogy vacsoráig megtömhessük a hasát. Nem. Ó, igazán nagyon csinos. Köszönöm. Mondd, mit művel? Leárnyékolom magamtól azt, ami odabent folyik. Ezekkel az ocsmán sötét színekkel és műszálas anyagokkal. Igazán kedves. Wills, más is van a világon, nem csak a pénz. Nekem ne dumáljon a pénzről az, aki $6 öltönyt hord és bongon nyerte a diplomáját is, oké? Bocsáss meg, Wills. Megpróbáltam leárnyékolni, ami itt folyik. De ez a megjegyzésed nagyon sértő volt a barátomra nézve. Elnézést. Köszönöm. Wills kis és sok stressz érte újabban. Egy meggondolatlan szó, örökké sajgó lélek. Na. Üdvözlöm Önöket! Itt Jack Hines. És Odetta Rogers. Miután a pápát örök nyugalomra helyezték, a pápai zsinat hamarosan összeül, hogy megválasszák követőjét. Jack, milyen esélyeket adnak O'Hara bostoni kardinálisnak? Az érzelmek bizonyosan magasra csaptak. Meg lehet, hogy a kardinális személyében első ízben választnak pápát az Egyesült Államokból. A pápa temetési ceremóniájának talán a miből telik nektek erre a halom új cuccra? Mi? Mázlisták vagyunk. Priscilla nyerte egy vetélkedőn. Na, én csinálok valami kaját Bobbynak. Hát, ha megéhezik éjszaka. Armand, itt Wills. Írsz 100-at az Athleticsre, és 50-et a Dodgersre. Igen, a Dodgersre. Nem is rossz fogadó arány, Priscilla. Hallom, 100%-ban nyersz. Nem tudtam, hogy ennyire értesz a baseballhoz. Áruld már el, hogy szedett ki a tippeket Bobbyból. Egy szót se Prestonnak. Tudom, mennyire bepörök, ha azt hiszi, hogy visszaélek az adománnyal. Ezért nem élek vissza vele. Mázlin volt Wills. Egyszerűen mákon volt. Seggfej. Dodgers vagy Mets? Solided. Ki az a Solided? Dodgers? Dodgers játékos? Mets? Most akkor Mets? Dodgers vagy Mets? Igen, melyik?
Dodgers. Nagy különbséggel. Baby. Bobby. Drága. Ölelj át. Bobby. Ez az. Bobby. Bobby, rossz vagy, nagyon rossz vagy. Gyere. Bobby. Ölelj át. Baby. Te vagy a legjobb. Muszáj szerezni neked egy nőt. Jössz, legalább hallgassd meg őket. Jó, nem mondom piti ügy, de ez az, amivel még megbirkózik a mostani idegállapotában. Remélem. Jó, meghallgatom őket, nem bánom. Na, ugye? Aztán mondok nemet. Fáradjanak be. Maria, Solidel, Elizabeth nővér, ez itt Wills. Hello. No, eleget fecsegtünk, mit akarnak? Mária, azt hiszem jobb, ha Ne, maradjanak, kérem. Egy kissé nyers talán a humora neki. Foglaljanak helyet, kérem. Köszönjük. Miben segíthetünk? Nos, én O'Hara kardinális titkárnője vagyok. Mária... Jókor jöttem? Hölgyeim, az úr Bobby McGee. Hello. Folytassa, kérem. Tehát én a Szent Martin templomban dolgozom. Maga az a kis barát, akinek van az a kis ceruzája, amit mindig ide, annak, aki abban a piros köpenyben, olyan kis sipka. És magára nem illik a ruhája. Három napja maga így megy rajta az úton. És akkor van ez egy ilyen nagy, éles, nagy hang hátulról, és akkor egy nagy autó jön, és bum bele a hátsójába. És a pénz, a javítás az autónak 3 millió dollár. $3000, és nincs biztosításunk. Magának van viszont a leggyönyörűbb rózsaszín. $3000? Mennyit mondtam? Miért nem találom el soha? Egy pillanat, lényegében hogy csinálta ezt? Úgy sem érdekelné magát. Nem is hinni, mi minden érdekel. Hókusz-pókusz. Megint a morbid humora. Nem, valójában Bobby egy belső látnok. Egy micsoda? Gondolatolvasó. Dehogy, ő nem csak a gondolatokat látja. Bobby egyaránt képes a mély transzkommunikációra, az empátiára és a pszichometriára. Na, így már mindjárt világos. Amint látja, mi fura fiúk vagyunk. Jobb is a hazasiet, a növendékei hiányolják már a nátpálcát. Netán kiugrott katolikust orrontok. Nos igen, ami azt illeti, a páncélbugyis mi asszonyunknál nevelkedtem. Nem mondja, évek óta nem hordok ilyesmit. Hát, lenyűgöző beszélgetés volt, de most bizonyára szemre kell vételezniük néhány konkurens nyomozóirodát. Hogy eltalálta? Én szeretném kipróbálni őket. Szerintem ezt azért meg kéne gondoljuk. De én őt akarom. Mária. Kérlek. Hát, a kocsi Máriáé, és ő ragaszkodik magukhoz, tehát ezzel el is dőlt. A szokásos 10%-ot méltányosnak tartjuk, ma délután a Szent Martin templomban. 3-kor megfelel? Helyes. Viszlát! Magának is hasonlóképpen nővér. Egy férfi kéne neki. Egy szép magas. Jössz, az ég szerelmére, egy apácáról beszélsz. $3000 10%-a, ez igen. Mostantól fogva én döntöm el, mikor és milyen ügyet vállalunk el. Megegyeztünk? Hey, Wills, volna egy szavam hozzád. Ugye nem kell kitérjek rá, kivel áll szemben, oké? Most nem Murray Preston! Tehát volna egy szavam hozzád. Ajánlom, hogy fogad meg. Hallgass ide, mert nem akarok begorombolni. Nem szeretnék begorombolni. Én egy szelíd fiú vagyok, de ajánlom, hogy hagyd ezt az apácát, értetted? Apácáról leszállni a francba, érted? Bobby! Wills! Ne nyúljatok hozzá! Azonnal vigyetek kórházba. Meghaltam. Ez például mitől viceg? Empátiás epizódot él át. Az micsoda, bekakált? Bekakált. Elég, hagyd abba, annyi az egész, hogy a te derekad fáj, ettől az ő dereka is. Igazán akkor jó lenne, ha tájékoztatnád, hogy a rossz oldalon fogja. Hát mindig is problémát okozott. Hogy bal vagy jobb? Ja, igen, tudom.
Mi a frászt akar tőlem Murray, he? Mi volt az apácáról leszállni, Wills? Bobby, fogtál valami furcsát a nővérem? Bobby, érzékeltél valamit? Mi az, azt hiszed, szükségem van szinkrontolmácsra? Nem beszélhetnék vele személyesen, ha már itt vagyunk? Parancsolj. Köszönöm. Bobby, fogtál valami furcsát rajta? Hogy érti, hogy milyen furcsát? Bobby, érzékeltél-e valami zavarót az aurájában? Igen. Vannak neki ilyen barna pöttyök, így a lelkén rajta. Egyszer nagyon bántotta valamilyen dió, és Murray nem kedveli. És mi a fenét csinál? Az 5-ös és 7-es lelki pontodból olvas. Igen ritka. Wills hamarosan kitárja a szívét egy hölgynek. Nem létezik. A gatyámat maximum. A szívemet soha. Na, tűnjünk innen, ne várassuk meg a dragonyos nővért. Erre pufozhattad volna a verdát. Mi a frásznak? Majd szépen elveszítjük a veló után. Tehetnénk még egy kört a templom körül. Legalább kiélhetnétek a szadista hajlamaitokat az autómon. Ezt a baromságot. Azt akarja, hogy 10 napig tartsuk itt az ürgét, aztán eresszük szélnek. Egy vagyont leszakíthatnánk érte. Leszállhatnél. Hajtsa bulira. A kártyára mondtam. Nézd, amiatt az egy apró csalódás miatt nem kéne. Egy apró csalódás. Szerinted, ha egy zsarut a legveszélyesebb feladatokkal bíznak meg állandóan, és ez alatt a főnöke a nejét dugja, ez neked apró csalódás. Nyomás! Hát, dugják a nejét. Bobby. Dugják a nejét. Tudod, Wills, reálisan nézve a főnök alig egy párszor próbált megölni. Úgy van. Legtöbbször pusztán az volt a cél, hogy zavartalanul fekhessen a felesége, de ruha nélkül. Hát persze. Hát ha így áll a dolog, akkor persze egy szál keserűség sincs bennem, Bobby. Wills, milyen csodálatos. Így az ő szerelme beléd áramolhat, a tiéd meg kifelé. Ki és be, ki és be, ki és be. Hé, Bobby, amíg legalább egy randit nem tudsz felmutatni bármilyen nőneművel nekem, ne tarts előadást, hogy ki és hova vered be. Ez nem volt fair. Bobby mindössze még nem integrálta a romantikus, a szociális, avagy a szexuális alapvonásait a saját egyéniségével. Momentán. Wills, a... Vérnyomás. Itt van fent. Ó, csak hogy... És a... Spermaszáma. Ott van lent. Teljesen mínuszban van. Bobby, hagyd abba. Preston, hagyjasd bele abba. Bobby? Hagyd abba. Jó. Jó napot. Hello. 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 Nagyon hálás vagyok, hogy segít nekem. Elkésett. Hoztam igazolást a mamámtól. Óhara kardinális, ez Mr. Wills. Kardinális? Üdvözlöm. Eminenciád. Dr. Pickett és Bobby McGee. Á, igen, Elizabeth nővér már mindent elmondott magáról. Látom önt egy doktorral. Ami azt illeti, valóban orvoshoz készülök. Ne aggódjon, egyszerű aranyér. Preston. Bobby, miért? Mit mondtam? Bobby. Nagyon köszönöm a kellemes hírt. Viszontlátásra, uraim. Ne nyúljanak hozzá, hagyja atyám! Nagyon kérem. A kardinális úr teljes biztonságban van. Bobby éppen hiperpolarizált ionmezőt fog köré. Nagyon ritka. Nyilvánvalóan védelmezi önt, eminenciád, mivel ön veszélyben forog. Miféle veszélyben? Nem tudom. Bobby, miféle veszély? Nyilvánvalóan ez egy ilyen általános veszély. Preston, adj neki cukorkát. Cukorkát! Bobby, rágj, ami, Bobby. Hát ez kisé talán kínos. Bobby, mindjárt rendbe jön.
Milyen szép ablak. Köszönöm. Köszönöm. Habár az élet valóban veszélyeket rejt, mégis bízom benne, hogy az Úr megvéd, ha jónak látja. Isten önökkel. Ezt a fiatalembert órázon kéne tartani. Oké, baseball. Műsorváltozás. Püspökei kísérték, akik 15 esztendőn keresztül híven szolgálták. A töményfüst lassan emelkedett. Megvan. Jó, tökéletes. Mikor a kardinálisok kíséretükkel a bazilika lépcsőjéhez vonultak, a dómtéren katolikus hívők 10.000-ei gyűltek össze, hogy meg... Tudnák. In English and several others, but in the end, no language. The public self-advisors participated in Vész, hagyd abba, azonnal erezd el, nem hallod? Ilyen szörnyűséget. Itt vagyok, jól van, itt vagyok. Jól van. Bobby, figyelj rám, Bobby, figyelj szépen. Bobby. Most szépen. Menj fel a szobádba, és alaposan mosd meg az elektromágneses mezőt. Oké. És próbálj aludni. Egy. Mindenképpen alatta. Egy 100-ast, úgy van. És egy 50-es oda-vissza a Marinersre és a Yanksre. Oké. Mit is mondtál? Az eddigi eredmények elég nyugtalanítóak. Készítettem egy... elnézést. Rajzoltam egy grafikon Bobby jelen kontaktus periódusairól, nem a legjobb. Mi a fenéről van szó? Hát úgy látszik, Murray nem jelentkezik. És az vajon mit jelent? Azt jelenti, hogy egyszerűen nem tudom garantálni Bobby teljesítményszintjét. Murray egész váratlanul tűnik fel újabban, és egyre harapósabb kedvében van, de... Ami valójában aggaszt az, hogyha netán túlhajszoljuk Bobbyt, a jó ég se tudja, mi történhet. Kivág egy biztosítékot? Köddé válik? Transzcendál az éterbe? Igen. Azt még túlélem. Nos, ha már úgyis bemondja az unalmast, előtte még behozhatnánk rajta az abárát. Ad nekem egyetlen jó tippet, amivel hihetetlenül gazdag leszek. Na mit egyszer és mindenkorra nem. Bobby adományát 2-es haszonszerzésre használni nem, uram. 16. 24. 8. Priscilla, mit csinálsz itt? A holnapi számok. 15. 20-as. Mire véljem ezt? A lottószámokat mondja éppen, így nyertük az összes holmit is, álmában megadja a tippeket. Ne nézz így rám, ez nála már betegség. Nem bírom abba hagyni. Úristen, Preston, ez telekohólia. Miért nem fordultál hozzám? Segítettem volna. Úgy szégyellem magam. Jól van. Majd együtt megoldjuk. Ne nyújj hozzá! Wills! Bobby. Már mondtam, ha hozzám érsz, amikor alszom, fegyvert rántok. Nem vagyok ágyban.
Nem vagy. Ez Murray. Bobby van. Murray azt mondja, hogy akik összetörték Mária autóját, megint jönnek. És ha mi most rögtön megyünk, akkor lehet... Összefutunk velük. Elszedjük a pingvint, és letudjuk végre ezt a tyúkpert. Mi van, apa? Elindulnál még ma? Ne tudd meg! Én melózok itt, oké? Bobby, megmondanád az irányt? Egyenesen tovább, baby. Arra nem tudok menni, baby, ott egy ház van. Milyen igaz? Tudod, egyszer van igazad, de akkor nagyon. Balra vagy jobbra? Jobbra. Melle! Neked jobbra vagy jobbra-jobbra? Tessék, most megfogtál. Várj csak, most akkor ez a... Preston, hogy a bánatba téveszti el mindig ez az... Nos, egy parafenomén mindkét agyféltekét egyazon időben Esszek meg, ha érdekel, pont neki megyünk egy épületnek, és jól Mutasd arra az ég áldjon meg! Köszönöm! Jézus Mária! Ez az a hely. Biztos, hogy ez. És most hogyan tovább? Hát... Ne ácsorogjunk, itt körülnézek. Ne, Bobby, tart szemmel, Preston. Wills! Félre, gyorsan, Wills! Wills! Félre az útból! Aros sem. Hát... Maga aztán vonza a baleseteket. Nagyon kedves. Mi van? Én megmondtam, hogy beléjük fogunk rohanni. Nem, Bobby, ők rohantak én belém. Ez most tökéletes csattanója volt a mai szép estének. Részemről elmentem vacsorázni. Bobby, azt Tudják, meg akartam. Elnézést, tessék. Csak szólni a bocsánat, Bobbynak. Fogjátok már be. Olyio, agá. Olyio, ogeli, kovadi, oligo, obegi, avekalla, avekadoli, oligaligo, ao, halia, avekaligo, kopal, aligaligo, ol. Mi a fenét művelsz? Vacsorát rendelek, de narancsos marhasültet kérsz. Ne rendelj! Szabad az étlapot, kérem? Egy narancsos marhasültet kérek. Oliga! Mi van, Bob? Ne menj sehová, ne állj fel! Én csak eszegetek, baby. Meséljen erről a lelkivezetőről. Murrayről? Murraynek hívják? Igen, Murray segít nekem, hogy szabad lehessek. És Murraynek hívják? És mitől akar megszabadulni? Mi tartja fogva? A nők. Kifejtené bővebben? Egy nő ölte meg. Tragikus történet, Murray. Azóta is vádolja őt. Szegény egyszerűen nem léphet magasabb szférába, amíg ez a gyarló indulat a földhöz köti. Tehát ez a nő meggyilkolta, ugye? Leküldte fagylalt, és szétlapított egy kamion. Én most megyek. Felső ajtó balra a lépcső mellett. Nem, haza kell mennem. Micsoda? Igen, mert
A hajnali misém lesz. Jól van, hazaviszem. Nem, ne hagyja, csak köszönöm. Elviszem kocsiba. Rendben, köszönöm. Hová ilyen sietősen, ha? Újabban már el se köszönünk? Még egy hellót se vetünk oda az öregnek? Murray, te vagy az. Nem, a Rémusz bácsi. Ki a frász lennék, mi? Álljon meg a menet. Maga az a nő. Maga apáca. Csak nem képzeli, hogy így születtem. Mari, figyelj, meg tudom magyarázni, hidd el. Tényleg? Meséld már, hogy tudsz élni rumos diófagyi nélkül. Te meg miben sántikálsz, vizesre sikerült hosszú lépés. Nem hallgatsz a jó szóra, mi? Megmondtam, szállj le az apácáról. Kértelek, hogy ne ergelj fel. Mondtam neked. Ne akart, hogy olyat tegyek, amit megbánok. Mondtam, hogy vigyázz, nehogy beguruljak. Gyűlölöm az erőszakot. Én békés srác vagyok. Preston? Azt hiszem, itt az ideje, hogy előadd a grillást. A grillást? Elfogyott. Rögtön hozom. Ez a Bobby cimborám is megmondta, nem? Azt mondta, Wills, ne menj te sehová. Fel se állj. De te nem figyelsz, te csak zabálsz. Csak nyugi. Rád is sose jut eszedbe? Nyugodtan. Elnézést. Bocsánat. Elnézést. Kaphatnék egy kis grillást. Nem. Grillást. Égetett cukormogyoróval. Ilyen picike. Egyedül ettől nyugszik meg a médium, ha a neuronjai túltöltenek és szinapszizálnak. Grillás. Na jó. Figyelj ide, ha számolni akarsz velem, ragd le a lányt. Nem lehet, muszáj tartanom. Az én gyarló indulatom ide köt a földi szférához. Itt a grillás. Oké, baby, fagylaltot parancsolsz, mi? Fagylaltot akarsz? Hát nesze! Romos dió. Pistácia. Bobby, légy szíves, vidd onnan a kezed. Preston? Elnézést, ez normális, amit... Igen. Most olvassa le a parapszichikus hőpontjait. Én sose hittem, hogy egy apáca így érezhet. És pont Wills iránt. Az nem létezik. És ő meg magára gondol éppen most. De hát hogy lehet ez? Én apáca vagyok. Pedig olyan egyszerű. Szégyellem, hogy nem jöttem rá eddig. Mire? Murray diszfunkcionál. A milyen gyökerező... Hagyja a rizsát, Preston. Murray féltékeny. Egyszerűen féltékeny. Tehát, ha rendezni tudná a konfliktusait Murrayvel, minden rendbe jönne. De hogyan? Hát az egyetlen megoldás Bobbyn keresztül. Beszélni akar Murrayvel? Igen. És meg akarja mondani, hogy mennyire megérti őt? Igen. Ki akar tálalni mindent nyíltan, kibékülni és elfelejteni egyszer s mindenkorra. Pontosan. Sajnos nem lehet. Miért? Azt nem tudom. Bobby! Nézd, Bobby. Oh, baby! Ugye itt van Ben, Bobby. Igen, ne nyúljon hozzám, ne érjen hozzám. Murray, én vagyok két. Tudni akarom, hogy miben sántikálsz. Ha azt akarod elérni, hogy bűntudatom legyen, Murray, már régen elérted. Annyira gyötört a bűntudat, hogy zárdába vonultam. Azt mondja, mégis jobb, mint holtan. Rendben. Igaz, én kértem meg, hogy menjen le fagylartért, de azért ki nem dobtalak, nem cibáltalak fel, és nem kényszerítettelek. Mármint hogy érted, hogy nem kényszerítettél? Murray! Nem kényszerítettél? Le nem szálltál rólam 2 órán keresztül. Valahányszor hozzád akartam érni, elnököttél. Én ugyan mondhattam, hogy hideg van odakint. Még csak nem is jó, jelöltelek Murray! Davy, ez roppant izgalmas. Adva van egy élethalál szituáció, ahol is a megoldás kulcsa, hogy feloldható-e a szerelmi háromszög egy apáca, egy detektív és egy hulla közt. Ja. A konyha közelébe se engedtelek, amíg értél. Szerintem igenis érdekes. Miért sem tudsz hát megbocsájtani végre? Mit akarsz még? Először kiírtál, most meg kirúgsz. Dehogy rúglak ki. Murray, te meghaltál, kicsi. Mária,
Roppant fontos, hogy pontosan ugyanazon az útvonalon menjünk végig, hogy Bobby rekonstruálhassa a balesetet. Folytassa. Tehát kihajtottunk a parkolóból, haladunk a Boylston Streeten, és egyszer csak halljuk ezt a borzasztó csikorgást mögöttünk. Weston, úgy nézem, érzékel valamit. Van valami spéci módja, hogy megtudjuk, mit érez? Van. Bobby, mit érzel? Hogy azzal? Na, mi van? Most hangol. Bobby, ez az, amit ki nem állhatok benned. Hé, megmozdulnának ott elől? Pörög a taxiórám! Hívj el a rendőrt! Bobby! Meghalt? Hé, ember, lehet leszállni róla. Hello, baby. Aztás ott elől! Hát, ne dudálj, öcsém, letépem a pofád, az agyadat meg elszórom a placon. Hát van lényegül. Mi a téma? Ez most az egyik alak, aki elgázolta magukat. Meg kell állítani. Na, szép vagyok? Jézusom. Már bocsánat. Hé, mama. Jó a dudád. Hello, Bob! Ne szarozz velem! Bobby, gyere, ülj vissza a kocsiba! Gyere és nyald ki a seggem! Jó, ezt hagyjuk, gyere, szállj be! Toldod épp, mama! Ja, ne az első ülésre! Ne engedjétek a kormányhoz! Na, nyomás! Bobby, Maria, fékezze meg! Fékezze meg! Bukorrepülés! Bobby, mi a fenét csinál? Yeah, baby! Hagytad! Preston! Baráti gesztus lenne, ha csinálnál vele valamit! A neuronjai töltenek és szinapszizálnak, és ebből töltődik az agya információval. Nem állítja semmi rá, csak a grillás. Hát ugyan adjál már neki egy pár darabot! Ebben az állapotban kétlem, hogy egy pár elég. Preston! Elröpült a grillás. Nincs nálam több. Igazán sajnálom. Remélem a grillást dobtad el. Preston, nem mondd, hogy a grillást dobtad el. Bobby! Mindent visszavonok! Látod, ez az, amit ki nem állhatott benned. Bobby! Mintha nem is ő kormányozna. Mit mondod? Bobby, add szépen át a volánt! Nem bírom. Preston, nem tudom elengedni a kormányt. Bobby! Nem bírom levenni a lábam! Mi a rosszabb? A franc. Mr. Wills! Egy apáca. Mr. Wills! Halló, hall engem? Elrontották a házamat. Mégis kicsodák maguk? Mi a paravizuális detektívügynökségtől vagyunk. Hát most aztán szegre vagyunk esve. Ki nem szarja le? Ők azok! Ez az a pasas! Maga zúzta össze a kocsimat! Mam! Azonnal ereszel! Hé! Ne szarozz velem! Bobby! Bobby! Bobby, hagyd abba, kérlek! Elég volt! Bobby! Emeljek nyomás! Miért indíts már? Nyomás! Állj! Senki nem mozduljon, itt vagyok! Hol vagyok?
Olyan bátor vagy, hogy így megmentettél. Igazán. Nem. Édes jó Istenem, egy lépés sem mozdulok innen. Ez a Hideperctől a hivatalos nyughelyem. Wills, mi van? Engedd meg, hogy... Nem, Bobby, de hadd csináljak valamit, hidd el, hogy jobban lesz. Hozzám. Wills, a saját érdekedben. Na jó, de ha fájni fog, ne várjátok, hogy örüljek. Kész is, Wills. Mehetünk tovább. Köszönöm, sokkal jobban vagyok. Akkor most örülsz? Igen, Bob, most akkor ennyire örülök. Az biztos, hogy emlékezetes napunk volt, legalábbis nekem. Mondtam, hogy enyhén különcök vagyunk. Uram, mindez a rendőrség a rongálók ügyében. Kik a tettesek? Vandáti négy Éppen egy fontos ülésre sietek. De biztosítom neked, hogy minden követ megmozgat. Egyes vélemények szerint még jól is játszunk, mert a Elnézést, több kérdésre egyelőre nem válaszolok. Elmer, különleges ügynök, FBI. A maga helyében most ejteném a kis faltörőkosokat, és a nagyfogás után erednék. Én vezetem a nyomozást az O'Hara ügyben. Barátom, ha valami közlendője van, hát ki vele? Most kaptuk a hírt a parancsnokságon. O'Hara kardinálist és Maria Solidedet elrabolták. A Szent Martin templomból. Jézus szíve! De mennyire? A tényállást tudja, maradjunk is ennyiben. Az ügy kizárólag az FBI-ra tartozik. Márpedig nem maradunk ennyiben. Megoldjuk az ügyet az orruk elől. Magára viszom. Nem érdekel, mit csinál, csak oldja meg. Ki ette meg a rántottámat? Na jó, nézd, cimborák King Kong tegnap sikeresen hulladékvasat gyártott Boston összes autójából, és azt sem mondta bocs. Nem szándékosan. Hát persze, hogy nem. Ha bárki kérdezné, te nem csináltál semmit. És nem csináltam semmit. Jól van. Hello, fiúk. Hello. Leülhetek egy perc? Hát persze. Oké, nem akarok értelni, rossz híreket hozok. Én nem csináltam semmit. Bobby. Mit nem? Semmit? Semmi. Én az O'Hara ügyről beszélek. Milyen O'Hara ügy? Melyik bolygóról jöttek? O'Hara kardinális néhány órája elrabolták. Maria Solideddel együtt. Hiszen tegnap találkoztunk velük. Ezért teperte le Bobby a kardinálist. Helyesen érezted a veszélyt, csak elvétetted a napot. Annyi biztos, hogy a főnököt szétveti az ideg, mert fél, hogy az FBI elhalásza az ügyet az orra elől. Gondoltam, hogy a maguk érdeklődését is felkelthet. Ne akarja bemesélni, hogy Coolidge örömmel belevesz a most azt mondja, csináljak, amit akarok, csak ne tudjon róla. Mi a vélemény? Ő benne van. Ne csináld ezt. Én benne vagyok. Félek, hogy Bobby még nincs olyan állapotban, az ügy már meg is van oldva. Ez óriási. A paravizuális detektív ügynökség megmenti a majdani pápát, a Vatikán plecsniket oszt. Meg lehet, hogy szettélyavaknak jó lenne, ha nem csesznétek el. Sajnos nem kezeskedem, hogy simán megy majd minden. Murray nem nagyon készséges, és ez rettenetesen visszaveti Bobby képességét. Pedig melegen ajánlom, hogy tartsd kordában valahogy. Ez most igazi nagy buli. Bobby, szedd ki alólam, szedd ki alólam! A fenébe is! Higgyétek el, ez meleg volt. És még valamit, nem vagyok hajlandó mutatkozni vele, amíg így néz ki. Wills, kérlek, én figyelmeztetlek. Ez a konzervatív fazon, ezek a sötét színek súlyosan gátolják majd a pszichoenergia Hozzászokik, áramlását. Preston, most nincs kecmec. Meg kell adni a módját. Remekül mutat, nem? Nem. Egyszerűen fantasztikus. Azt éges el. Hátrább húzódnának, kérem! Mindenki maradjon a kordon mögött! Hátrább, lépjen hátrább, kérem! Gyerünk, Bobby. Bob, Preston. Megmondtam, képtelen funkcionálni ebben a borzalmas, ám de iszonyúan drága ancukban. Ha csak megoldom egyedül is. Gyerünk, Bobby. Gyerünk, ez az, fiam, gyere. Ez az így szépen remekül mutatsz. Mr. Wills, válaszolna néhány... Egyelőre nem nyilatkozhatunk semmit, még nem közölhetek semmit. Hol tart a betegmutatásban? Megjósolta a kardinális elrablását. Hamarosan sajtótájékoztatót tartunk. Addig kérem, csak türelem, nagyon köszönjük. Legyen szíves, megjósolt? Elmerügynök vagyok, FBI. Egyetlen szavam lenne magukhoz. Én nem hiszek semmilyen telepatikus hókusz-pókuszban. Nem fogom eltűrni.
Ha komoly nyomra bukkannak, egyenesen nekem jelentik. Ha elszólják, végük. Érthető? Nem, igazán sajnálom, nem jöhetnek be, meg hogy értsék, senki sem. Van a püspök úr. Köszönöm, minden rendben, majd én... Ó, uram Isten. Maguk meg mit keresnek itt? Hát őszintén szólva, már nagyon hiányzott a társaság. Sajnos már nincs több autóm, amit összetörhetnének, ha netán ezért jöttek volna. Na őszintén szólva, a rendőrség úgy döntött, hogy jobb, ha a profikra bízza az O'Hara ügyet. Igazán örülök. Azt hiszem. Beszélhetnénk a püspökkel? Természetesen, jöjjenek velem. Mellesleg igazán szép gesztus volt, hogy odaadta Máriának a csekket az autó. Emberi kötelességem volt. Legközelebb talán fedezet is lesz rá. A bostoni rendőrség mindent elkövet. És persze mi is mindenben a segítségükre leszünk, csak találják meg őket. Épp ezért vagyunk itt. Lynn püspök úr, Wills magándetektív úr. Mr. Wills? Püspök úr? Dr. Preston Pickett? Professzor. Pardon, és Mr. Bobby McGee. Mr. McGee. Elnézést, egy kicsit túldolgozza magát újabban. Nos, ha bármilyen kérdésük volna hőn szeretett kardinálisunkról és a mi drága Máriánkról, kérem forduljon a bizalommal Dominik atyához. Köszönjük. Maradj itt, hallgass végig, ne törődj velem. Dominik atya, hogy történt? A legjobb tudomásom szerint O'Hara kardinális éppen befejezte a vasárnapi misét, amikor elrabolták őket. Hallottuk, hogy Mária felsikolt, de mire ideértünk, sajnos már késő volt. Bobby! Levettem végre! Vegyél magadra valamit, kérlek. De igen! Nem! Bobby! Elméres! Bobby, szabad vagyok! Legyél jó, Bobby, templomba vagyunk, az ég áldjon meg, Bobby! De hát nem maradhat itt alsó neműben. Egy percig sem vitatom. Bobby, állj meg egy percre! Szabad vagyok! Nem! Keressenek egy laza, világos színű ruhadarabot neki! Azt hiszem, van egy ötletem. Természetes anyagból legyen! Bobby! Szabad vagyok! Igen, hogy ne? Bobby? Bobby, koncentrálj. Szabad a kardinális úr cipőjét, kérem? Mondd, mit látsz, Bobby? Piros sapka. Jól van. Az jó. Koncentrálj. Hol látod a piros süveget? Látom Uraim, elnézést a késésért. Persze fogva, személyesen veszem kézbe az ügyet. Hát ez mit keres itt? Főnök, maga adott szabad kezet. Nogi, azt ígérte, hogy távol. Eszennek ki van rúgva az ügyemről. Maga engem nem rúghat ki innen. Már 3 éve kirúgtam még magát. hogy maga engem. Én léptem ki, te kurva pecér. Maga megfogadta, hogy az a húzatú szarházi a közelebb. Köszönöm. Tehát ezeket az urakat a templom fogadta fel. Mindannyian hálásak lennénk, ha maguk ketten félretennék a személyes nézeteltéréseiket, amíg meg nem találjuk Máriát és a kardinális urat. Rendben. Bobby, folytathatod a cipőzést. Bobby, hol láttad a piros süveget? Hát sem figyelsz. Hé, mama, tudod, hogy nem bántanám az én kis csibémet? Várjunk csak. Te ne szarozzál velem. Ez az az ember. Uram, atyám.
Azok rabolták el a kardinálist, akiket mi is követtek. Terepszemlén lehettek, amikor összetörték az autót. Milyen autót? Mi a fenéről beszélnek, mi? Nekem pedig elég ebből a sületlenségből, amit összehordtak. Keresse meg őket, vagy egy új állást. Nos, tehát pillanatnyilag ez minden. Azt azért hozzátenném, hogy a paravizuális detektív ügynökség a helyzet magaslatánál, és centiméterekre vagyunk a céltól. Beszállás, fiú! Sajnálom, egyelőre nem mondhatok Elizabeth semmit. nővér, kérem, hajlandó lenne nyilatkozni? Nem. Dominik atya szívesen válaszol a kérdéseikre. Köszönöm, elnézést. Asszonyom. Hello, mit művel? Itt ülök a hátsó ülésem. Na és hogyan találjuk meg őket? Nyomozók vagyunk, majd nyomozók. Wilson. Nem most, Bobby. Wilson. Mi van? El kéne olvassuk a levelet, amit ide a lóvét, vagy kinyifantom! Váltságdíj. Az. Menugian nem említett semmiféle levelet. Mert még nem Hát érkezett akkor meg. Miről beszélsz? Most érkezett meg. Én ezt megölöm. Nem mondd, hogy nem szóltam előre. Jól van, nyugalom. Hajts, Wills, hajts. Hajtok! Mi van? Biztonsági őr. Itt nincs biztonsági őr. Milyen igaz? Tudom, egyszer van igaza. Biztos, hogy Kulics nem toppan be hirtelen? Biztos, a polgármesternél van, órákig távol. Remek. Gyertek be, ajtót becsukni. Nos, tehát mi áll a levélben? $1 millió követelnek jövő szerdára. Jövő szerdára? Melyik hülye tart 10 napig egy kardinálist? Ez minek van itt? Ó, ne is törődjön vele. A főnök legfőbb büszkesége ő maga fogta. Néha már azt hiszem, hogy a világon semmit se szeret jobban. Már halott. Bizony, erre magunktól is rájöttünk, Bob. Bobby, hogyha ki kell menned, akkor légy szíves, menj ki, jó? Kösz, nem kell kimenjek. Akkor miért lejted a pipi táncot? Én nem lejtem a pipi táncot. De igen. De nem. De nagyon úgy néz ki, hogy azt lejted, Bobby. Egy pillanat. Bobbynak megint empátiás epizódja van. Valójában Kulics felügyelő lejti a pipi táncot. Hát tényleg elég sokat vedel. Volnál szíves megfékezni valahogy, Preston? Hogyne, Bobby? Bobby? Köszönjük. Bobby? Hol a levél? Ott van a középső fiókban. Ez az. Tessék, Bob, mintha ez vér lenne rajta. Tudod, kinek a vére? Ez Mária vére. Jó van, elég. Nem látok semmit. Nem látok semmit. Teljesíteni, mivel érzelmileg érintett az ügyben. Nézd, Preston, tudni kell, hol van. Ha erőlteted, még Carter benne, csak a testemen. Ne, nyugodj meg. Hello, két, na Mizu is. Nővér. Elizabeth nővér. Tessék? Van kedve segíteni Prestonnak? Igen, természetesen. Tudja mit, Nogi? Nem, mit? Talán én is kihámozok valamit ebből a cetliből. Hogy? Tudja, Bobby is csak attól kezd a médium, hogy belecsapott a villám. Nekem meg a derekam nyilal. Palamalakala. Pálakala-hala-mala-hala, hala-hala-hala, hali-hala, palakala, hali-hala, beszélj a hallal, a hallal, a hall, a hall, beszélj a hallal, a hall. Hé, Vince, beszéljen vele, de nagyon vigyázzon rá, ember. Halacska, halacska, vezess. Vince, tegye le a halat. Halacska, vezess, halacska. Én értem a tréfát, de... Hoppá, halacska. Mi a fészjes? Szart se tudott ez. Na ez már téma. Emberrablásról évek óta nem dumáltam senkivel.
Emlékszik, amikor elraboltam a Pigot Line-t? Ja. Igazi örökké oka volt. Még mindig a felesége? Ó, igen. Nézze, Brian, imádok nosztalgiázni, viszont kissé szorít az idő, tehát mi a véleménye erről a kardinális ügyről? Valami bűzlik Dániában. No, és mi bűzlik? Mindig 3 észszerű indíték lehet az emberrablásra. Vagy a pénz, vagy a szex, vagy a politika. 1 millió elég sok pénz. Aprólék! Ha én megfújok egy kardinálist, legalább 3 millióra tartom. Egy pápa jelöltet 5-re is. Jó, de... Brian, ezek a fickók elég sötétek. Piti Palik, nem hoznak össze egy ekkora bulit. Egy nagyfejű irányítja őket. Nem is hülyeség. Nos, azt hiszem, ejthetjük a szexet, tehát marad a politika. Politika. De milyen politika? Nugi, itt Wills. Ja, találtak valamit arról a kocsiról? Remek. Mondja. Aha, 824 ULA1, remek. Nugi, én is körbeszimatoltam, a kardinális alkalmatlannak tartja Olin püspököt a pásztorkodásra. Évek óta próbálja kigolyozni Lint az egyház közösségből. Más szóval Olin püspök nem tapsikolna, ha O'Hara lenne az új pápa. Rendben, viszlát, majd jelentkezem. Mr. Wills. Hello. Hát jó hírt hozott? Sajnálom, egyelőre még semmi. Dominik atya. A Szent Martin templomban mondták, hogy itt megtalálom Olin püspököt. Éppen golfozik. Igazán erőteljes a technikája, püspök. Mr. Wills, váratlanul jött. Valami jó hír? Semmi. Még nem találták meg őket? Eddig még nem, de kis hián a célnál vagyunk. Ne zavartassa magát, folytassa csak, kérem. Csak támadt egy ötletem, és kíváncsi vagyok a véleményére. Kinek állhat érdekében, hogy a kardinális ne válasszák pápává? Hát nem tudom, hogy mire céloz. Nos, úgy értem, tudomása szerint vannak ellenségei. Tudom, maguk ketten régi jó barátok, még a papneveldéből, ha jól emlékszem. Sőt, egyszerre jelölték magukat a kardinálisi posztra. Én úgy vélem, hogy az egyház szolgái képesek felülemelkedni az effajta kicsinyes irítségen. Úgy van, milyen igaz. Megengedné, hogy én is megpróbálkozzam vele? Hogyne, tessék. Tudja, már befele jövet is megfigyeltem, milyen helyre kis birtoka van. Ó, nem az enyém. Minden O'Hara kardinálisé. Aha. Nos, most legalább maga is élvezheti, amíg távol van. Igen. Tudja, még valami fúrja az oldalamat. Ha Isten ments, a kardinális mégsem térne vissza, ki lépne a helyébe? Mármint tudtommal az a szokás az egyház közösségben, hogy a saját berkeikből jelölnek. Nos, azt hiszem, én követném. Persze a végső döntés a pápa joga. Igen, hát persze. Nos, akkor én nem is zavarnám tovább. Köszönöm, hogy időt szentelt rám. Egy apró trükk. A fejét tartsa fenn, ezt meg len. Oké, emberek, a terv a következő. Most leraklak benneteket Davynél. Wills, úgy érzem, jobb lenne, ha együtt maradnánk. Bobby, hallgass, Preston hív fel Nógit. Mondd meg neki, hogy Olin püspök olyan sáros, mint a fene, de ne gyűjtje be addig, amíg a kardinális és Mária nincsenek biztonságban. Wills, veled akarok maradni. Bobby, én is imádlak, de most kus. Megvan a Cadillac rendszáma, amelyik kis ilyen elgázolt. Ha megtalálom, a nyakamat rá, hogy meg lesz Mária és a kardinális. Wills, úgy érzem, hogy nekem kéne vezetni. Ne szórakozz, Bobby. Mi van már? Bobby, Na! Mit csinálsz? Preston? Egy pillanat. Nem mondd, hogy szénanáthája van. Nem. Éppen szonáris lokátort használ, igen ritka. Nyilvánvalóan keres valamit. Ott vannak bent. Bobby, vasárnap van, most nincs senki ott. Bobby, ki van oda bent? A rossz fiúk. A kardinális. Veszély! Oda kell menjek! Oda kell! Bocs! Jövök már, jövök.
Preston, hányszor megmondtam, hogy ki nem állhatom, amikor így csinál? Jól van, na értem. Ugye, hagyd. Senki sincs odabent, magának meg nem árthat. Mi volt ez? Gondolom csak hanghatás. Betört pár ablakot. Úristen, Preston, egy médiumnak nincs ekkora energiája, vagy mégis? Preston, hömpölyög át végre azon az ülésen, fedezékbe! Feküdj, Preston, feküdj! Mindenhogy nem lesz ennek vége. Nem voltak odabent. Ó, hogy az a... Remélem nem esett baja. Azt mondta, hogy telefonál. Nem telefonált. Meddig akar még várni? Erre csak viszok! Ezért így megfizet! Na, mit mondott? Azt mondja, túl forró a talaj. Költözünk ma éjjel. Bobby! Igen. Elvisz! Mary azt mondja, elviszik őket máshová. Hova a fejébe visszük őket? Nem is tudom, például az anyukámhoz Pittsburghbe. Tényleg Pittsburghbe megyünk? Fogd be, Elmore! Olyan hülye vagy, mint a Pittsburgh. Nem kellett volna mégis megvárnunk Willis. Hát Mary azt mondta, hogy menjünk Willis nélkül. Azt mondja, hogy nincs rá szükségünk. Vajon mi van mögött? Bobby, biztos, hogy ezek Pittsburghbe mennek? Most tényleg nem értem. Hagyjuk itt őket és húzzunk a fenébe! Kus legyen, Elmore! Kezdek rosszul lenni tőled. Willis, óvatosan! Willis, zsákutca, menekülj! Menekülj onnan, Willis! Mi baj van? Nem, ugyan semmi baj. Biztos, hogy jól van az? Semmi baj, komolyan. Egy ideje nem teljesen egészséges, és visszük vissza az utógondozóba. Bobby, most leveszem a kezem a szádról, és elmondod szépen halkan, hogy mi a baj. Willis bajban van, meg kell menteni őt! Preston, ne kapcsolj ki, most tudom, mit kell tenned! Ismétlem, rossz nyomsávon halad. Mi az ördögöt művel ott? Állítsa meg a gépet! Utoljára mondom, adjanak szabad utat! Képtelenség megállítani ezt a vaszakot! Hölgyeim és uraim, kérem, ne aggódjanak, és ne nyúljanak hozzá. Önök most részesei egy nagyszerű, spontán teletranszportációs epizódnak. Egyáltalán nem veszélyes, de igen ritka. Bizonyára észrevették, éppen elhagytuk a repülőteret. Aggodalomra egyáltalán semmi ok, mind a mellett. Maradjanak, születeinket hajtsák a térzükre, és bánják meg bűneiket! Bemegyünk. Anyám, segíts! Bocsánat, nővér. Minden rendben oda bent? Igen, remekül. Van minden. Mihelyt megmentjük a barátunkat, azonnal visszakapják a gépet.
Nagyon köszönöm. Jövünk, Wills. Jövünk már. Hajolj le, Wills! Hajolj le! Bobby, ne hajts gyorsan, jobb, ha nem keltünk feltűnést. Mozgás lefelé! Jézusom, arra nem volt szó, hogy itt lőnek is! Fogd be! Várlak én a hársalt! Szétrugjuk a seggüket, baby! El a kezekkel, pupikám! Wills! Bobby, feküdj! Ha? Wills, nincsen idő! Feküdj! Bobby, gyerünk, Preston az ajtót, mozgás! Örködj! Gyerünk befelé! Preston, nyomás befelé! Gyerünk, mozgás, szemben van a kijárat. Honnan tudja? Frank! Hát most ez megint mi a bárban? Csak szexuális történet. Nagyon is értem. Csinálj már! Szabadot a kólyát. Gyerünk már, mozgás! Hé, hova sietsz, Billy? Hova sietsz, Willy? Vissza! Hová? Na tedd el, különben véged. Bobby, figyelj, szükségünk van rá. Elizabeth nővér, ezt elcsesztük. Vigyázzon a szájára! Na, gyerünk, mozgás! Akkor szerdán, baby! Gyász a fejedre! Ti menjetek jobbra a lépcsők felé, én erre megyek, valahol itt kell lenniük. Hé, keressen egy telefont, hívja fel Nogit! Nem, magával megyek! Egyet csak, amit... Ettől kifekszenek, ha meggyonom. Semmi baj, Bobby. Én vagyok Preston. Gyerünk, mozgás. Bobby, koncentrálj, Bobby. Hol vagy? Gyere vissza! Mike! Biztos odafent vannak! Istenem, miért nem jártam edzésre? Gyerünk, Bobby, na még egy gyerünk! Ez az! Mit tökölnek ennyi ideig már? Jól van, emberek? Vegyék körül a gépet! Tartsák körül zárva, amíg kiderítem, hogy mi a tényállás! Odafent lesznek. Akkor menjünk. Egy pillanat! Nem mennek sehová! Az nem a mi körzetünk! Meg, ezt kapja ki. Megállni? Hogy képzelik ezt? Én a nővérrel tartom. És oda, ezért én látom a baját. Egyetlen ufulától közelembe jön, esküszöm, lövök! Meg vagy, kisapám! Na, eldobni! Rajta!
Gyere magadhoz, Bobby. Bobby. Na. Hogy tetszett az új striptease show, mi? Nézd, mit fogtam! Bobby! Nyírd ki! Ne! Szűzanyám, ez megállította a golyót. Erre, fiúk, itt vannak! Jól van, megcsíptem. Fejedre vigyázz. Vége, személyi sérülés nincs. Hey! Már veszélyben forgott az életünk. Akkor ezt le is rendeztük volna, Charlie. Mellesleg ellenőrizték a színpadot is? Hát, most, hogy ezzel végeztünk, gondolom, a kardinálist megválasztják pápának, és maga utazik vele Rómába. Hát, nem is tudom. Ki tudja, jó szemmel nézik-e, ahogy az elmúlt pár nap alatt viselkedtem. Mielőtt elutazom, tényleg szeretném megköszönni, hogy megmentetted az Nem, nagy életemet. ügy. Fantasztikus volt. Nem. De igen. Nem. Sose felejtem el. Hogyan is hálálhatnám meg? Lefeküdnél vele? Köszönöm. Ó, semmi, nagyon szívesen. De... Talán a más helyzetben Téged aztán nem könnyű elérni. azért neked csak sikerült, Preston. Hetek óta csak otthon Preston, gubasznak. semmi keresni való, mit haza akarok menni nézni a meccset. Régen megértél egy kis társasági életrepajtás. Hello, Bobby. Hello. Szerintem megnézhetnénk a torpedóversenyt a folyón. Mit szólsz, Phil? Velünk tartasz? Menjetek, csak jó mutatást. Ja, gyere! Tudod mit? Szedj fel egy bébit. Nem kell semmiféle baby, Bobby. Ó, nézd csak azt a szöszitot. Bobby, mit gondolsz? Skorpió vagy mérlő? Ikrek és a bika határán. Preston. Egy pillanat. Hajadon vagy férjén? Hajadon. Mi ütött eléd? Kérlek, tényleg bizalmas. Van neki állandó Nem, nincsen, Preston, 79 te hajtogatod mindig, hogy nem szabad visszaélni, és meglátod most meg... Ugyan már hülyeség, ne legyél ilyen vaskalatos. Ugyan már. Bobby, minek húzzuk itt az időt? Kisasszony, bika vagy ikrek? Más a helyzet. Elnézést! Talán nem a legalkalmasabb pillanatban zavarok, de rövid leszek és velős. Összejöttem ezzel a lénnyel odátról. Állítólag valahonnan az Atlantisról való, mit tudom én. Atlantis vagy Atlantic City, nekem aztán tök mindegy, nem? Szép formás asztrális teste van. Különben is úgy néz ki, hogy Bobby is egyenesbe jön. Változik a fiú, fejlődik, és azt hiszem én is egy kicsit többet időzöm majd a túlsó, szóval odát. Szóval csak el akartam búcsúzni. Mindazok után, amit velünk tettél, ez minden, amit mondani akarsz. Ó, regem, neked sose volt rossz napod? Bobby! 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 Szépen idejössz, Bobby! Na
Gyerünk! Mégis mit művelsz? Egy kicsit öreg hozzád, nem gondolod? Egy volt apácával. Micsoda nap, micsoda nap. Azért mégiscsak szép. Barátnőre akadt. Istenemre barátnőre akadt. Egy pillanat, mi ez? Csak lassan. Hello, hölgyeim! Mi újság? Csípem a glóriádat, baby. Hé, öreg! Vigyázz a szárnyaid, amíg elgázolsz. Wills! Még egy szavam volna hozzád. Ha az éjszaka közepén felébred és fagylatot akar, ne dőlj be neki! Like an old-time movie, I'll tell you about the magic and it will free your soul. But it's like trying to tell a stranger about rock and roll. Do you believe in magic? Don't bother to choose if it's jug band music or rhythm and blues. Just go and listen, and it'll start with a smile. It won't wipe off your face no matter how hard you try. Your feet start tapping and you can't seem to find how you got there. So just blow your mind. If you believe in magic, come along with me. We'll dance up till morning till there's just you and me. And maybe, if the music is right, I'll meet you tomorrow, sorta late at night. And we'll go dancing, baby. Then you'll see how the magic's in the music and the music's in me. Do you believe in magic? Magic. Do you believe in magic? Do you believe in magic? Don't bother to choose if it's jug band music or rhythm and blues. Just go and listen. It'll start with a smile. It won't wipe off your face no matter how hard you try. I'll tell you about the magic. It will free your soul. It's like trying to tell a stranger about rock and roll. Yeah. Do you believe in magic? Yeah. Believe in the magic of a young girl's soul. Believe in the magic of rock and roll. Believe in the magic that can set you free. Yeah. Talking about the magic. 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 If you believe in magic, come along with me. We'll dance until morning till there's just you and me. And baby, if the music is right, I'll meet you tomorrow, sorta late at night. And we'll go dancing, baby. Then you'll see how the magic's in the music and the music's in me. Do you believe in magic? Yeah. Magic. Yeah. Do you believe in